tanára is. A felsőoktatási dolgozók és tanárok üdvözletét és szolidaritását hoztam el nektek. Tegnap Varga Mihálytól a parlamentben itt ezen a helyen hallhattuk. A magyar gazdaság kiemelkedően jól teljesít. Ennek örülünk, ugye örülünk, de ezt szeretnénk érzékelni. Érzékelni akarjuk. Varga Mihály az én kerületem képviselője, 5 hónapja hiába próbálok vele beszélni. Egy nemzet felemelkedéséhez tudás és egészség kell. Ez a kettő. Mit tesznek ezért a kormányzatok? 1997-ben 8800 felsőoktatási dolgozót kényszerítettek alkotmányellenesen elbocsátásra. 2008 óta semmilyen béremelést nem kaptunk. Semmilyen alapbéremelés nem volt a felsőoktatásban. A közalkalmazotti bértábla hatalmas része már a minimálbér alatt van. És hova vezetett mindez? Most a felsőoktatásban az alapfokú oktatás alatt van az átlagbér, és jóval elmarad már a középfokú oktatástól is. 20 000 forinttal maradunk el a tudományos kutatás alapbérétől. Ez tűrhetetlen. A felsőoktatásban diplomás, több nyelvet beszélő egyetemi tanárok, vagy egyetemi tanársegédek kezdőfizetése elképesztően alacsony. Ezek az emberek rendkívüli tehetségek, a tudásuk hasznosítható a fejlett világ sok országában, és elmennek. Elmennek, mert nem tudnak megélni. Nem. Ilyen magas kivándorlási vágy még nem volt, ilyet nem tapasztalt. A felsőoktatás fejlesztésének finanszírozása kidolgozatlan, az egészségügy finanszírozása megoldatlan. Pedig tudás és egészség nélkül nem lesz felemelkedés. Ne hagyjuk, követeljük a béremelést a kemény munkáért. Követeljük a béremelést. És még azt üzenem, hogy mi nem a médiából tájékozódunk, hanem közvetlenül van közvetlen kapcsolatunk egymással, hogy nem lehet minket becsapni és megvezetni. Mutassuk meg a mobiltelefont.